Lelked rejtett titkai. A verseim finom szövetén keresztül megismerheted a lelked legmélyebb zugait. Minden egyes vers egy újabb ablakot nyit a lelked rejtett szobáira, ahol érzéseidre és emlékeidre ismerhetsz rá. Engedd, hogy ezek a sorok megérintsék a szívedet, és segítsenek felfedezni saját lelked titkait. Minden egyes vers egy kulcs a belső világot kapujához, ahol az elrejtett igazságok és elhallgatott vágyak várják, hogy felfedezd őket. A könyvem segít felfedezni azokat a rejtett erőket és gondolatokat, amelyek meghatározzák az életed, de amelyekkel talán még sosem néztél szembe. A verseim mély érzelmekkel bírnak, amelyek segítenek neked a saját érzelmeid felfedezésében és megértésében. Inspirállak, hogy gondolkodj el az élet mélyebb jelentésén és a személyes fejlődés útján. Aki szeretné átélni a szépséget a hétköznapi pillanatokban, és akinek fontos a belső növekedés és a személyes fejlődés, keressen bátran. Utolsó érintés. Eltörpül az esthajnal fénysugara, ahogy vérvörös tekintettel árnyékot vet az arcomra. Felnézek az égre. Távol vagy, s mégis oly közel. Vártam, hogy egyszer utolsó érintéseddel magadhoz emelj. Milyen érzés elbújni az univerzum végtelenjében. Idelent a földön csak várok utolsó érintésedre, képzeletemben. Nem voltál a rabom, te szabadnak születtél. Egykor magadhoz láncoltál, és onnantól kezdve soha többé nem engedtél. Hol vagy? Merre jársz? Csak egyszer súgd meg nekem. Várj rám, hallod? Csillagként eljutok hozzád, ahogy egykor megígértem. Vágyom rád, mint sivatag a vízre. Az ében emlékektől gyötörve vágyom utolsó érintésedre. Ott fenn szótlanul sarkcsillagként ragyogsz. Gondolatban átölelsz, és bőrömön át érzem érintésed utolsó sugarát. Igen, utolsó érintésed az univerzumon át. Könyvpatakok futnak le arcomon, mert szívem örökké keresni fog titkon. Tüzesen lángol az ég alja, ahogy egykor szívedet a szerelem marta. Úgy mentél el, mint a villám, s utolsó szavaid csengnek fülembe. A szívemet örökre szívedbe itt hagynám.